Nekünk híradósoknak, bárhol is legyünk a világban, ugyanaz a cél lebeg a szemünk előtt minden áldott reggel. Jó reggelt, uram! Jó reggelt! Megálmodni, elkészíteni és kihozni a fényre az igazságot. Tudjuk, hogy ezért támadni, köpködni fognak, de álljuk a sarat, hiszen emberek milliói számítanak ránk nap mint nap. Egy jó újságíró tudja, hogy a válasza fontos, nem az oktondi kérdések. Ha meg nem, elhúzhat a genderfluid, objektív narkós, tényfeltáró, édes baromarcú zombi apjába, aki az anyja! Igen, Joe? Elkészült a cuccos, amit kértem. Persze, uram, de... Na akkor gyere, hozzad! Szabina. Uram? Milyen jó látni egy ilyen napsütéses reggelen. De hát esik. Nem is esik. Jó. Uram, én összeállítottam az anyagot, de nem találtam semmi érdekeset szakmai szempontból. Szakmai? Bödöcs Tibor. Figyelem, emberek, megvan a mai célpontunk, egy bizonyos Bödöcs Tibor. Ez az év sztoria lesz. Nem cseszhetitek el. Niki, deríts ki, hogy tényleg olyan magas-e, mint ahogy a tévében előadja. Gábor, szerinted így néz ki egy zalai ember? Ez csak teljes zacskón látott tehenet. Tudni akarom, hol született valójában. Laura, te meg nyomozd ki, hogy ki az a nő, aki hurcolássza ide-oda. Várom az ötletbombákat, ide lőjetek. Kigúnyolna a kerítést. Remek. Ha tudná, mi az, emelné a járulékokat. Finom. Ha tudna célozni, kilőni a szemünket. Korrekt. Humoristaként narratopoétikának álcázva hozta be az archaikus műfai eljárásokat a posztbarokk nyelvi performanszába. Játsszák! Kubitek az anyáddal! Emberek, nincs idők baromságokra. Mi baltával dolgozunk, nem körömvágóollóval, értem? A mi nézőik azt akarják tudni, hogy ki mozgatja, hogy ki utasítja, hogy kinek a báb. Joe, ezt fel kellene venni. Rohagy meg. Mester, igen, már haladunk vele. Erős lesz. Holnap akkor számíthatunk ön a stúdióban, ugye? Igen, megkaptuk a kérdéseket, persze, szó szerint úgy fogjuk feltenni. Egyet még bátorkodtuk hozzá, de reméljük nem túl hard. A hazavédelme és a jótékonykodás mellett hogy jut ide ilyen pöpeszeveretős bombaformába virítani? Rendben, akkor holnap várjuk a stúdióban. Égelt, csülkös pacoltas végbe. Tört burgonyával, savanyút hozzá. Értem, kovászos, jó. Fülefarka, körme mehet bele. Kapis. Dán. Köszönöm, úgy lesz. Gyerünk, valami sokkal nagyobbat szolgálunk, mint mi magunk. Munkára, nyeregbe, showtime! A nagy közönség áprilisban láthatja először a Comedy Centralon Bödöcs Tibor új önálló estjét. Andi, éhes vagy, Andi? Ott egy büfé, kéred? Vendégünk azonban ma reggel már megtekintette a premier előtti vetítésen. Üdvözlöm a stúdióban a Nemzeti Művészeti Akadémia humorosztályának igazgatóját, Totyi Bohócot. Totyi úr, milyennek találta Bödöcs Tibor új estjét? Jó estét kívánok a nézőknek! Aki ismer engem, tudja, hogy nem csak értem, hanem űzöm is a humort, de egyszerűen Bödöcs új anyagát meghallgatva
Arra kellett rájönnöm, hogy nem éri el azt a szintet, amit már elvárnánk egy humoristától Magyarországon. Sajnálom, csalódtam. Az akadémia támogatta Bödöcs Tibort? Nem. Nálunk nem divat felfelé támadni. Az Egyesületünk szellemiségének kereteibe ez nem fér nálunk bele. Mit üzen azoknak, akik mégis kíváncsiak Bödöcs új estjére? Ez egy demokrácia. Na. Aki akar, kukkantson bele. De mindenki tegye fel magának a kérdést, hogyha ma kigúnyoljuk a politikusainkat, akkor holnap kik következnek? Orvosaink? Totyi Bohóc, köszönjük, hogy itt volt velünk a stúdióban. Úgy is van. Szép munka. Búcsú-Szent László, Bödöcs Tibor szülőfaluja. E szerény kis település Zala megyében rendszeresen feltűnik az álértelmiségi humorista előadásaiban. Zala megye lenne a Szentföld. Búcsú-Szent Lászlón azért Szent Lászlón Zalába. De vajon a falu istenfélő lakói hogyan emlékeznek Bödöcsre? Bibike? Az sose volt normális. Mi már akkor tudtuk, ez lesz belőle. Semmi, nulla, ló. Teljesen megváltozott. Porrat kijött az üveges sörhöz. Több helyi is megerősítette, hogy Tibor már az óvodában is kilógott a tornasorból. Ez egy olyan hülye gyerek, mikor szőlőt termeltem, mindig a peronos sajnálta. Disznóvagáskor mindig a disznónak szurkolt. Elmegyünk befögő viszonyba. Ekkor egy parasz vésesebb büfög, én nem büfögök az úrra neki. Bármi lehetett volna belőle. Erre fölment Pestre a Pride-ra. Bármi. Ellentétben állításaival Bödöcs nem szívesen látott vendég a falu kiskocsmájában sem. Balhézott, kötekedett, Marxot szavalt. Szegény anyja, pedig etették, itatták, de itatni nem kellett volna. Ki kellett tiltani a 10. születésnapján. Rengetegen elzárkóztak attól, hogy interjút adjanak. Azt mondták, félnek. Búcsú-Szent Lászlón már nem kíváncsiak Bödöcs Tiborra. Na látod, és önök mi is ellenőrizik kíváncsiak? a hamis, a kenyó, a baromállat, csúszómászók hazugságait, a patkánymód előadott ellenséges magatartást. Igen, leleplezzük, megcáfoljuk, helyre rakjuk. Nincs pardon, nem is lesz! Búcsú-Szent Lászlótól nem messze Zalaegerszegen találtunk rá Bödöcs Tibor eltitkolt ikertestvérére, aki szerint nem véletlen, hogy a humorista hallgat a létezéséről. Abba kell beszélnem? Abba kell. Köszönöm. Kérésére kitakartuk az arcát. 4 perccel hamarabb születtem, mint Tibik. Nem tudom miért, de megszakított velem minden kapcsolatot. Milyen testvér ez? Folyamatosan összekevernek vele, utánam kiabálkozott, hogy Tibike így, meg Tibike úgy. Szelfizem végig az egész Zala megyét, már elegem van belőle. Az összes poénjait tőlem vette. Gyere, állj, gyere, állj, gyere, állj. Ez egyből lenyúlta ezt is, meg a nyuszi motort. Álljunk már egy pillanatra be. Kicsit előttetek az érzelmek, már ne kapcsolat. Ez aztán a minőségi újságírás. Nem igaz, Szabina? Áprilisban vetíti a Comedy Central Bödöcs Tibor új stand-up estjét. Megkérdeztük a budapestieket, hogy kíváncsiak-e rá. Nincs komedi. Nincs komedi. A többit sem láttam. Egyszer 2 percig néztem, de olyan szörnyű volt, hogy aztán mégis eladtam a tévét. Nem kéne politizálni, az nem áll jól. Régen jó volt. De akkor is szarvad. Élhalmi intellektualistább sokkal. Bödöcs, az egy báb. Már elnézést. Ki hátrél egyet? A pofája mindig az a nagyképű vigyor. What do you think about Tibor Bödöcs? Is it a person or Tibor Bödöcs. Sorry, I don't know him. Hatházi number one. Tudod, apukám, hatházi number one. Bassza meg a BBC! Ez a valódi zsurnalisztika! Ennek van tétje, nem annak, amit a szarkombócnyikai újságíró-szerűségek csinálnak. Ellenőrizni akarják a hatalmat? Hát hol élnek ezek? A Plutón, mint a diák feleltetné a tanár. Hosszú idő után most először mutatkozik kamerák előtt Fullajtár Andrea.
Az ünnepelt művésznő élete tavaly júliusban fenekestül felfordult Bödöcs Tibor egyik szokásosan ízléstelen videójának megjelenése után. Madárka, látod, Andi? Magot dobjának ki. Tárgyasította az Andikat. Csak sértegetni tud. Lapka. Ne fogd meg, nem szabad. Ne fogd meg, Andi. Tudja, én vagyok az első Andi a családban. És most már az utolsó is. Ezt a videót nem merte volna megcsinálni, ha élne még Andi Vajna. A Jászai Mari díjas színésznő, Csehov Arkadyinája úgy gondolja, soha nem fog tudni megbocsátani a humoristának. Azt hiszem döntenem kell, és a legjobb, hogyha elköltözöm, és nevet váltok. Bödöcs Tibor videója nem csak Magyarországon váltott ki jogos indulatokat. Külföldi világsztárok is biztosították együttérzésükről Andreát, sőt, személyesen is felkeresték a művésznőt. Az a bizonyos videó engem is mélyen felkavart, nyomot hagyott a lelkem pázsittyán. Senkinek nem lenne szabad így beszélnie élő vagy holt emberekről. Először azt hittem, képzelődöm, de nem. Valóban rajtam röhögnek a hátam mögött. Az autószalomban, a golfpályán, a tengerparton. Nézd, lepke, ne fogd meg, nem lehet így élni. Kemény volt ez a nap, de büszke vagyok. Ma is az igazság feltárásán páradoztunk. Nem igaz, Szabina? Mi nem az úgynevezett független objektívek, mi a tények papjai vagyunk. Ez van. Bízzatok magában. Több ezer sorszámla kivonata van nálam. A szálak legfelülre vezetnek. Hagyjon már békén, nem látja, hogy nem érek rá. Itt a bizonyíték, itt a borítékban. Kussoljál legalább a hölgyet, tisztelt bár meg, te kommancs vadparasz. Anya nevére vettek kastélyt. Blá, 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 itt van a másolata. Fogja meg, itt van. Oh. Na, viszlát, multikulti. Látod, erről beszélek mindig, Szabcsi. Észnél kell lenni, különben az agyadat szétrágják ezek a brüsszeli tamókusok. Menjünk hozzám, simuljunk ki, csilleszünk. Mit innál? Van otthon mindenem. Egyébként ki a péló ez a Bödöcs? Gazdi! Gazda!